Na, sziasztok! Ez itt a Rádió 8-as adást hallhatjátok. Most csak jogdíjmentes zenéket töltöttem le a biztonság kedvéért, hogy ezeket nyomathassam, mert nem akarok semmilyen jogi problémát, semmilyen büntetést nem szeretnék hiperkálni, semmilyen senkinek a szellemi tulajdonát nem fogom felhasználni, nem említek semmilyen neveket, de én a magyar előadók között nagyon sok előadót bírok, akiket nagyon szeretek és nagyon szeretem őket hallgatni. De hát így a hülye gyereknek se kell mondani, hogy akiknek becsülöd így a zenei műveit, akkor azért valamennyi pénzt kiadsz, tehát vadászok rájuk eredeti lemezbe, és próbálom őket eredetileg megszerezni. Sziasztok, ez itt Rádió 8-as, köszöntsétek a rádió adásban BZOK! Olvasgattam a szerzői jogokról, és úgy van, hogyha beleegyezik az előadó, fel tudod venni a kapcsolatot az előadóval, és beleegyezik abba, hogy felhasználhatod a lemezeit, mármint a műveit, akkor te felhasználhatod ezt saját célokra is, és nincsen benne semmi probléma, hogy te később be tudod azt bizonyítani, hogy megengedte neked az illető, hogy felhasználhassd a zenei műveit. Csak vannak olyan előadók, akik olyan nevesek, meg olyanok, mint például Eminem, 50 Cent, Snoop Dogg, Mobb Deep, Blink-182, Sum 41, ezekkel az előadókkal én lehetetlen szinte felvenni a kapcsolatot, és így megkérdezni tőlük, hogy felhasználom a műveiket. Pedig nagyon jó zenéket csinálnak, amiket szeretnék én leadni ebbe a podcastos rádióadásba, mindenféleképpen. És ez itt a Rádió 8, az adás, én vagyok! Kicsit szarminőségű a hang, kicsit jobban, erősebben kell beszélnem, mert nagyon gyenge a mikrofonom, de lényegtelen, annyi a lényeg, hogy vannak nagyon jó, híres magyar előadók, akiknek nem mondom most így a nevüket, de vannak nagyon nagy kedvenceim, akik például a bűnözésről is így rappelgetnek, meg így az életvitelőkről is, de nagyon tanulságos mondani valókat mondanak, meg nagyon nagy rímekben, nagyon nagy egyéniségek tényleg, és én szeretném őket eredetiben megszerezni, akik így a kedvenceim, és akkor ezek az előadók valamilyen szinten így becsülik is azt, hogyha te pénzt költesz azért az lemezeikért, meg hogyha valamennyit hajlandó vagy fizetni, és nem csak letöltöd. Mert most már a 8 éves gyerek is tudja, hogy a zenéért pénzt kiadni felesleges, mert minden fent van szinte az interneten. Szóval most erről a témával kapcsolatban én olvasottam a szerzői jogokat, és ennek belássam még magamat a témába. Aztán most így felfedeztem ezt a Spreaker stúdiót is, aztán ebben nyomatgatom így ezeket a jogdíjmentes zenéket, amiket így letöltöttem, mert most én csak jogdíjmentes zenéket töltök le. És hát ezek ilyen repesebb instrumentálokat foglalnak önmagában. Na, indítsunk is egyet, aztán hallgassuk.
idő egyébként 8 óra 02 2023. szeptember 7-e. Nagyon jó idő van most így, és erre a kis zenére most szeretnék beszélgetni egy kicsit még továbbra is így a céljaimról, meg így a rádiózással kapcsolatos idéről. Hát olvasgatom a törvényeket, meg a jogszabályokat, meg tanulgatom őket, de majd mostanában hétfőt elkezdek dolgozni, és nagyon kevés időm lesz arra, hogy ezeket a podcastokat megoszthassam, ezeket a rádiózással kapcsolatban meg tudjam csinálgatni. Meg az is lehet, hogy bérelni fogok egy szervert, amivel pár ember tudná hallgatni, de ez a Spreaker Studio is egész jó, meg egész jól tetszik, nekem nagyon bejön. És itt is jogtímentes zenéket lehet nyomatni. Ja. Szóval olyan este 6-ra fogok hazaérni, és akkor fogom nyomatni majd tovább ezt a Spreaker Studiót, meg majd tovább majd az online rádiót. De majd szeretnék venni egy jobb telefont, mert nagyon gagyi, sokan megszólták már a fényképeimet, hogy nagyon gagyi, rossz minőségű a telefonom, és szeretnék egy jobb telefont szerezni, meg jobb lesz, hogy már rendszeres jövedelemmel fogok rendelkezni. Igen, szóval szurkoljatok, és ez itt a Rádió 8, az adás én vagyok. Lassan el szeretnék búcsúzni, még egy utolsó szám belefér, ez itt a Rádió 8-as adást hallhattátok, a lemezjátszók és DJ között B-Zókát hallhattátok. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok, és további szép napot, további jó szurkolást, és akkor hallgassátok meg ezt a következő Zókát. Következik!
szépen, hogy velem voltatok, ez itt a Rádió 8, továbbra is az adás én vagyok, és hozzáteszem, hogy én meg tudtam szerezni az egyik magyar előadónak a beleegyezését abba, hogy felhasználhassam a zenei műveit, de még egyelőre meg szeretném szerezni őket eredetibe. De ha beleegyezik, majd felveszem velem ismét a kapcsolatot, és ha beleegyezik, hogyha letölthetem és felhasználhatom, akkor lehet, hogy még itt a Spreaker stúdióba is le tudnám adni, nem csak a rádiószerverembe. Na köszönöm szépen, sziasztok, hello!